Nemrég szereztem egy vezeték nélküli Lightburn kamerát a geekbuying.com-ról, amely minden nyitott vázas dióda lézeremmel kompatibilis, és ígéretes anyagtakarékosságot és praktikusságot kínál. Végigvezetlek a Mansion Lasercam beállításán, hogyan terveztem meg ezt az okos és kompakt gólyátékkészletet, és hogyan vágtam ki a Creator Rally színes rétegelt lemezeiből az Ekmer P1 10 wattos lézeremmel. Körülbelül egy óra alatt elkészítheted a sajátodat, bár nekem fél napomba került, tudod, mert én követek el hibákat, hogy neked ne kelljen. Felkeltettem az érdeklődésedet? Gergő vagyok, és üdvözöllek a Gergő Print 3D csatornánkon, ahol mindenféle szórakoztató barkácsolós projekteket mutatunk be 3D nyomtatókkal és lézervágókkal. Ezúttal egyedül dolgoztam, de hamarosan a kis unokaöcsémmel fogjuk megtanulni a gójátékot, amint visszatér a síszünetéből. Kapcsold be a gondosan összeállított fordítókész feliratokat, és használd a fejezetjelzőket a videó alatt, hogy még élvezetesebb legyen a nézési élményed. A high-end lézervágó készletek egyik legjobb előnye a beépített Lightburn kamera, amely gyorsítja az igazítást, és lehetővé teszi, hogy az anyag minden egyes centijét kihasználjuk. Tudtad, hogy ezzel a funkcióval feljavíthatod a meglevő lézereidet, anélkül, hogy tönkre mennél? Böngészve a geekbuying.com lézergravírozók részlegén észrevettem, hogy több lehetőséget is kínálnak. A Mansion modellt választottam, egyedi vezeték nélküli képességei miatt, amelyek lehetővé teszik a lézer irányítását és a kamera képének streamelését a Lightburn-be. Tényleg működnek, vagy hibát követtem el, hogy ezeket kértem? Ebben a videóban rengeteg hibát fogok elkövetni, de a Mansion Lasercam beszerzése nem volt ezek között. Rögtön megadom neked a gókészlet Lightburn tervezetét, és szinte bármilyen lézervágóval kivághatod bármilyen anyagból. Ehhez a videóhoz az Ekmer lézeremet használom, miután feljavítottam a Lasercam-mel. A doboz tartalmaz mindent, amire szükségünk lesz, és még többet. Elég hosszú 2 méteres USB kábeleket a fehér az áramellátáshoz és opcionális számítógépes csatlakozáshoz, míg a kék a lézert köti össze a kamerával, lehetővé téve a vezeték nélküli irányítást a számítógépről. 2 rögzítési lehetőséget kínálnak, vagy a lézer vázára, vagy közvetlenül az asztalra. A pöttyös kártya a Lightburn kalibráláshoz szükséges, erre még visszatérünk. A rögzítő tartó valójában 3D nyomtatott és elég szép és stabilnak tűnik. Mindjárt kiderítjük, hogy mi célja a különféle kereteknek, tartóknak és csavaroknak. Ha a hibák miatt vagy itt, akkor jó helyen jársz, mert én leszek az, aki összeszereli ezt a vackot. Oké, tehát betettem a kamerát a tartóba, tökéletesen beleillik, de ne siessünk. Könnyebb, ha először rögzíted a tartót a 20x40-es profilra. Csodálatos, most behelyezzük a kamerát. Hoppá, nem, rossz irányba néz. Fordítsuk meg. Nagyszerűen néz ki. De várjunk, ezek a csavarok nem elég hosszúak. Ó, a csavarok hornyai a másik oldalon kellene, hogy legyenek. Oké, fordítsuk meg. Tökéletes. Szépen és erősen tartanak, de most a kamera rossz irányba néz. És nézd, az asztali szorítókar is rossz irányba megy. Rendben, forgassuk el 90 fokkal. Már majdnem ott vagyunk. Végül a kamerát 180 fokkal fordítjuk el, hogy tényleg lefele nézzen. Gyönyörű. Gondoltad volna, hogy ennyiféleképpen lehet elrontani? Azt hiszem, minden lehetséges hibát bemutattam. Ha ezeket elkerülöd, az összeszerelés kevesebb, mint 5 percet vesz igénybe, később megköszönheted majd. Egyébként a felhasználói útmutató kristálytiszta, ez mind az én hibám volt. A könyvecske világos illusztrációi segítettek visszakövetni a hibákat. De a bakik itt nem értek véget. Úgy értem, telepítenünk kell a szoftvert. De mi mehet itt rossz? Híres utolsó szavak, igaz? De mielőtt belemerülnénk, kérlek lájkold ezt a videót, ha tetszik, és iratkozz fel további barkácsolós kalandokért és bajokért. Oké, tehát csatlakoztattam a kamerát az áramforráshoz, és vidáman közölte, hogy kész a Wi-Fi csatlakozásra. De én és a telefonom még nem volt kész. Gyorsan telepítettem a Beagle alkalmazást az Androidomra, és létrehoztam egy fiókot, nem észlelte a kamerát.
Egyszerű megoldás, a modern Android eszközökön meg kell adni az alkalmazásnak a közeli eszközök engedélyt. Még mindig semmi. Manuálisan csatlakoztattam a kamera hálózatához, amelynek a neve LaserCam. De mi a jelszó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? Nem, ez így nem működik. Próbáljuk meg a QR kódos módszert. Az alkalmazás szerint várjunk a hangos figyelmeztetésre. Hát fél órája már hallottuk, valószínűleg lejárt az idő. Oké, újra csatlakoztatom az áramforrást, és hallom a bejelentést. Az alkalmazás generál egy QR kódot a Wi-Fi adatainkkal, remélem elég részlet akartam belőle, hogy ne tegyem közé a valódi Wi-Fi belépési adataimat. Most a telefonomat a LaserCam alá tartom, és a hangjelzés megerősíti, hogy sikeresen megkapta a Wi-Fi infókat, és csatlakozott még egy koppintás a LaserCam szóra, és élőben látjuk a képet. Nézd a rendetlen asztalomat, gyorsan rögzítsük a hozzárendelt IP címet a routeremben. Jó ötlet, hogy ne változzon idővel, csak emlékezz az IP addressre. Nem úgy, mint én, 186-ra emlékeztem, 86 helyett, ami újabb órámba került, mert körbe-körbe jártam. Egyébként itt frissítheted a firmware-t, az enyém már a legújabb verzión volt, így nem tudom megmutatni a folyamatot. Na, akkor folytassuk a PC-ben a Lightburn-ben. Nem találja meg automatikusan a lézert, ez csak USB kapcsolatoknál működik. Az új GLBL eszközöknél kell hozzáadnunk a kapcsolat típusát Ethernet TCP-re állítani, és megadni az IP címet. Természetesen a rosszat. De ennek egyelőre nincs hatása, mert még nem csatlakoztattam a lézert. Oké, hozzá tudjuk adni a kamerát? Nincs a listában. Viszont a webes felületen keresztül meg sikerült csatlakozni. De figyeljétek meg, hogy itt a helyes IP címet adtam meg, mert ugyanazon az alhálózaton van, mint az összes többi eszközöm. Kiderült, hogy a Lightburn-höz egy ingyenes programra, a SplitCam-re van szükség. A weboldaluk egy régebbi verziót ajánl letöltésre, ami még működik. Telepítsd és állj ellen a kísértésnek, hogy frissítsd a legújabb verzióra. Ezután add hozzá a kamerát IP alapján, természetesen én a rossz IP-vel, így hát nincs kép. Nem untatlak az összes hiba kereséssel, különböző SplitCam verziók, számítógép újraindítás, kamera felbontásának módosítása, tűzfal beállítások. Végül rájöttem, hogy végig rossz címet használtam, mind a Lightburn-ben, mind pedig a SplitCam-ben. A Lightburn beállítása legkevesebb, mint 5 perc alatt megvan. Csak ne kövesd el ugyanazokat a hibákat, amit én. Gyönyörű derűs téli nap, így a lézeremet a teraszomon állítom fel, az ablakom előtt nem kell nyitva hagyni az ablakot, a wifi jelek simán bejönnek a csukott ablakon is, a hideg levegő pedig kint marad. Látod? Az asztalhoz rögzítem a LaserCam-et, nem pedig a lézergépre. Az ECMER P1 esetében így kell csinálni. A MagPal és Algo lézerek alumínium profilokkal rendelkeznek, ahol a Minsion által adott lemezkét használjuk, T-anyákkal a vászhoz rögzítéshez, nem pedig az asztalhoz szorítva. A kérdés az, hogy a kamera elég magasra emelhető lesz-e, hogy bevegye a MagPal X5 nagyobb 600x600 mm-es munkaterületét is, de ezt egy későbbi videóban teszteljük majd. A pöttyös kártya mozgatása része a kamera kalibrálásának a Lightburn-ben. Ezt csak egyszer kell megtenni lézergravírozóként, csak ügyeljünk arra, hogy megegyezzük a kamera elhelyezését. Itt nem volt hiba, kivéve, hogy először elfelejtettem letakarni a mégsejtes tálcát, miután ezt kijavítottam, és kiválasztottam a halszemobjektív beállítást, minden simán ment. A Lightburn végigvezet a folyamaton, és meglepően egyszerű. Ezután megpróbál egy tesztmintát gravírozni a kartonra. Elvégeztem egy keretbeállítási tesztet, hogy ellenőrizzem, a LaserCam képes-e megfelelően irányítani az ECMER-t, és igen, de lassú volt. Egyszerűen megnöveltem a mozgástávolságot, ami felgyorsította a dolgokat, amíg bele nem ütközött a papírba. Örülök, hogy először teszteltem, miután méretre vágtam a papírt, a tesztminta helyesen gravírozódott. Láthatod a sebesség és a teljesítmény beállításaimat ehhez a 10 wattos diódához. A kalibrálás után az eredmény néhány milliméteren belül pontos volt. Élesnek tűn neked a kép? Képzeld el, mennyivel jobb is lehetett volna, ha hamarabb rájövök, hogy a kamerán be lehet állítani a fókuszt. De még a borotva éles fókusz nélkül is ez már hatalmas előrelépés. Minden készen áll a gravírozásra.
Eredetileg csak a táblát terveztem elkészíteni, és talán később 3D nyomtatni a bábukat. Találtam egy kezdőbarát 13x13-as Go tervezetet a Thingiverse-en, amit Kap 42 készített. Hozzáadtam egy keretet a középső 9x9-es területhez, amely gyors játékokhoz használnak, és természetesen a csatornám nevét. Egy kis okos utalás a Go játékra. A Lasercam segítségével átméreteztem a táblát, hogy illeszkedjen a Creator Rally-től kapott 3 mm-es 12x12 hüvelykes lemezre. 8 színváltozatot kínálnak, 8, 16 vagy 24 darabos csomagban. A legjobb árérték arányt a 24 darabos csomag kínálja, mindössze $3 per lemez. Ha érdekel, kérlek használd a leírásban található affiliate linkjeimet, ez támogatja a csatornát, neked pedig semmibe sem kerül. Egy gyors gravírozási vágási tesztet követően a sarokban elhelyeztem a teljes tábla elkészítését. Óvatos voltam, sok margót hagyva, az eredmény olyan jó lett, hogy úgy döntöttem, lézerrel kivágom a 2x84 játékbábút is. Egy készletet a Creator Rally piros lemezéből, a másikat a zöldből. Hadd legyen teljes a magyar nemzeti szín. Mivel mindkét oldala festett a lemezeknek, egyedi szimbólumokat gravíroztam a tetejükre színvak játékosok számára, egy kört a piros bábukra és egy X-et a zöldekre. Nézd, milyen közel helyeztem el a bábukat a szélekhez. A Lasercam segítségével még 84 bábúval is alig használtam fel a színes lemezek felét. Ez adott egy másik ötletet. Tervezek egy dobozt, ahol maga a tábla lesz a fedél. Nem mutatlak az összes tervezési részlettel, de íme hogyan vágtam ki a darabokat a piros és zöld lemezekből. A precizitás számított. Ha eleve így terveztem volna, valószínűleg kisebbre csináltam volna a táblát, de a Minson Lightburn kamera pontossága segített kárpótolni az előrelátási hiányomat. Még a résztvevő logókat is rágravíroztam a tábla hátuljára, tökéletesen pozícionálva a Lasercam segítségével. Látni fogod a csatornám nevét, egy vicces egybeesés a Go játékkal, a Geekbuyingot, akik küldték a Minson kamerát, az Ekmert, akik biztosították a lézervágót, és a Creator Rally-t, aki az anyagokat szállította. A doboz összeszerelése egyszerű volt. A darabok olyan jól illeszkednek, hogy még ragasztó se kell. 2 kis hibát azért elkövettem, az egyik könnyen javítható volt, csak meg kellett fordítanom a doboz falait. Az alján levő válaszfal alacsonyabb része illeszkedjen az első fal hornyához, míg a magasabb részt távolságtartóként védi a tábla horogmechanizmusát. A másik hiba a tervezésemben volt. Véletlenül új begyillesztéseket adtam a felső részhez, ami lyukakat hagyott a horn felett, hová a táblák csúsznak be. Javítottam a végső változatban, de ez a prototípusomon megmaradtak ezek a felesleges bevágások, de nem nagy ügy. A végeredmény nagyszerűen néz ki. A bábuk rendezetten illeszkednek a külön rekeszekbe, bár valószínűleg nem gond, ha összekeverednek. Még nem teszteltük a táblát egy valódi játékban, de a bábuk mérete a rácshoz képest jónak tűnik, és annyira szuper, amikor a táblákat a helyükre csúsztatjuk. Egyelőre gumiszalagokkal tartom össze a elpakolt doboz, de a frissített tervezet a Kalc 3D-n tartalmaz fúrólyukakat egy opcionális retesz horgonyhoz. Ha fontosan ezeket a lemezeket használod a Creator Rally-ról, akkor a tervezetem használható mindenféle méretmódosítás nélkül is. Nagy köszönet a Geekbuyingnek, a kameráért, a Linewear licenszért és a MagPal lézeremért. Az összes link és kuponkód a leírásban található. Tudom, hogy a 3D nyomtatás a csatorna fő fókusza, és hamarosan visszatérünk hozzá. Maradj velünk, amint megnézzük a Creality K2 Plus Combo-t szintén a Geekbuyingről. Addig is nézd meg az Ekmer P1-es bemutatóm itt, vagy a GD Q1 Pro 3 hónapos frissítésemet itt, ha inkább 3D-ben nyomtatnál, vagyis GoPrint 3D. Milyen jó módon sikerült beillesztenem az angolba. Köszönöm, hogy végignézted ezt a Gergo Print 3D videót.